Na, üdvözlet mindenkinek! Sziasztok! Capri 6401 Goldfeil NDK kelet-német rádió bemutatása. Az előző két videó szöveg nélkül volt, de itt már pofázok egy kicsit. És lássuk is, hogy igazából mi történt a készülék felújítása során. Próbálom megmutatni először is a lényegi különbségeket egy gyári Caprihoz képest. Ugye nyilvánvalóan mindenkinek szemet szúrt az a rajztábla, és rajta az a kelet-német hangszóró. Másik rajztábla, másik kelet-német hangszóró. Ezek 22,5 centis ovál hangszórók, szintén korabeli REMA, illetve RFT készülékekből. Sajnos a készüléket úgy kaptam, hogy az eredeti hangszórói nem voltak meg. Már is mutatom, hogy mi volt benne helyette. Ezek a jó kis Videoton TV hangszórók. Azt mondja, hogy ha jól látom, akkor 4 ohmos, 5 wattos frekvencia átvitel 70 Hz-től 11.000 Hz-ig. Ilyen furcsa mágnes elhelyezéssel, ugye jó laposnak kellett lenni a tévében való elhelyezéshez. Szóltak, de igazából egyetlen egy probléma volt velük, méghozzá az, hogy körülbelül semmi basszusuk nem volt, magas hanguk volt, közép és csak csilingeltek, ciripeltek, és az egyik hangszóró még ráadásul torzított is. Úgyhogy ez mindenféleképpen csere után kiáltott. Ugyanezen a rajztáblás megoldáson voltak egy kisebb hangszóró nyílással, úgyhogy ezt relatíve elegánsnak tartottam, mert ugye a készüléknek az előlapját, a szövetét nem kellett bántani, tökéletesen rá van illesztve, a hangszóró méretével megegyező lyuk van vágva itt is, illetve ott is, a hangot semmi nem gátolja. Teljesítményügyileg ezek ugyan egy picit kisebbek, mint a gyári, méretre azonos, de igazából, hogyha nem rakunk egymás mellé két Caprit, akkor ez nem fog feltűnő lenni. Mi változott még a készülékben? Maga a rádiófrekvenciás rész, ami itt van előttünk, ez fix, ehhez nem nyúltam. A rossz csöveket kicseréltem, a papírkondenzátorokat, egy kivételével ott hátul kicseréltem, kicsípkedtem, visszapótoltam a Ferrit antennának a forgatómechanizmusát hajtó skálahúrt, mert az is hiányzott, illetve itt ez az érdekes kuplungos szerkezet, ami tulajdonképpen tartozik a hosszú közép rövid hullám, illetve az URH skála mechanikához, ez darabjaira volt hullva. Ezt is kicsit beolajoztam, műszerolajoztam, összeraktam, kitisztítottam, most már ez is gyönyörűen működik. De igazából a lényegi változás az itt történt a végfok részben, ugyanis amikor hozzám került a rádió, akkor csak zúgott, búgott, néha az egyik oldal megszólalt, a másik nem, és vörösen izzottak az EL84-ek a végén. Ugye ez egyértelműen annak a jele, a búgással együtt, hogy valahol a csőnek a rácsára túlzottan nagy feszültség jut. Ezek ilyen 1-2 voltok alapesetben, amivel vezérelve van a cső rácsa, kapcsolás technikailag itt-ott eltér, lehet kisebb, nagyobb, de konkrétan ez esetben durván 100-150 voltokat kapott a cső, nem csoda, hogy vörösen izzott, szerencsétlen, és mindent csinált, csak meg nem szólalt. Ez a régi vacak, ócska papír, illetve stiroflex kondenzátoroknak volt köszönhető. Most mindenhova 630 volt határfeszültségű Vima polipropilén kondikat raktam. Ezek nekem nagyon beváltak, hangzásviláguk nagyon szép. Nem azt mondom, hogy egy tökéletesen audiofil, oda talán orosz olajkondenzátorokat használnék, de erre a helyre tökéletes. Mint látjátok, kicseréltem az elkókat is, és ezek után legnagyobb döbbenetemre az eredeti csőkészlettel a készülék megszólal, és relatíve szépen. Hiányoztak, továbbá mutatom a magas hangszórót, a csatolókondi itt is, illetve ott is szintén Vima polipropilénnel oldottam meg. Ezek a hangszórók sem eredetiek, egy korabeli 60-as évekbeli Nordmende nyugatnémet rádióból származnak, 4 ohmos, 3 wattos kivitelek, nagyon szépen hozzák a magas hangokat. Úgyhogy hirtelen ennyit erről a készülékről, és még annyi, amit majd érdemes megemlíteni, ezt most sajnos nem tudom nektek megmutatni, mert így kamerát is fogva, meg pofázva, és nem tudom ezt a közel 30 kilós rádiót megforgatni. Úgyhogy
új készülékházat kapott maga a rádió, ugyanis a régi készülékház az eléggé tropára volt menve, itt-ott szét volt esve, le volt ütve a lakkozás, politúrozás, úgyhogy most már azt merem mondani, hogy kívülbelül szép. Ami még hátra van, azt a papírkonditot hátul cserélni kell, szeretném áthangolni majd még az URH részt, illetve beszereztem néhány félvezetős stereo decodert, ezeket is majd szeretném betenni a rádióba, és akkor tulajdonképpen a CCR nyugati normás, valódi sztereovételre alkalmas készülék lesz, nagyon szép meleg zengő hanggal. No, ennyit erről, nézzétek meg a többi videómat is, ezzel meg igyekszem majd haladni, hogy időm engedi. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!